Sziasztok! Ez a Pergamár a Hány Szavak csatornája, és a mai videó a könyvlistáról fog szólni. Ez a mai videó Saranisha Adams a könyvlista című könyvéről fog szólni, amihez hozzá is öltöztem. Mert hogy ez a New York közös könyv októberben, és az a különlegessége, hogy ez az első olyan könyv, amit a Libertine kiadó fordítatott, megvette a jogokat, megcsinálta a borítót, tehát ez az első külföldi könyvük, és nekem nagyon-nagyon tetszett, úgyhogy szeretnék róla nektek részletesen beszélni, de az apropója a videónak nem csak ez, hanem az, hogy a címéhez méltóan található benne egy könyvlista, amiről szól a történet, és itt hátul láthatóak azok a könyvek, amiket megemlít a kötet, hogy érdemes elolvasni, és több embernek az életére is hat ez a lista, és elkezdenek arról elolvasni mindent. Ez 8 könyv, illetve még van plusz egy könyv, ami a listán nincs rajta, viszont nagy hatással van a szereplőkre, főleg a két fő szereplőre, Mukeshre és Alishára. Szóval ez alapján arra gondoltam, hogy én is összeállítom a saját könyvlistám, hogyha egyszer kiadnék egy ilyen cetlit a könyvtárban, hogy az emberek megtalálják, akkor miket írnék rá, úgyhogy a videó végén ezt fogjátok látni, és lesz benne egyezés ezzel a listával. Szóval ez már egy pozitívum a könyvnek, hogy nagyon sok könyvet olvastam már erről a listáról, egészen pontosan a 9 könyvből 5-öt olvastam, a 6-at ismertem, és így igazából 3 volt, amiről fogalmam sem volt, és nem megyek bele, hogy mik ezek a könyvek, mert már hallottam majd, hogy valakinek ez is spoiler, és nem akarja tudni előre, de hogyha valakit érdekel, akkor le tudom írni a köteteket. Ami egyezés lesz az enyémmel, azt meg fogom említeni, de az elenyésző, és egyet a könyv hatására beszereztem, hogy el fogok olvasni, abból a 3-ból, amit nem is ismertem, és nem is olvastam. Úgyhogy rám nagyon jó hatással volt ez a kötet, ez egy igazi könyvmajoknak való könyv, és én ezektől távol szoktam magam tartani, de ez nem egy ilyen klisés, minden kötetből idézett típusú kötet, amiben az van, hogy az összes Harry Potter idézetet tudjuk, és mindent a Shadowhunters-höz vagy az Alkonyathoz hasonlítunk, egyáltalán nem erről van szó. Itt nagyon érdekes, hogy egy fiatal lányt látunk, és egy idős nyugdíjas férfit, aki éppen elveszítette a feleségét, és így próbál új értelmet találni az életének erre a maradék időre, ami van neki, és próbál valami hasznosat csinálni, illetve próbálja visszahozni a felesége emlékét. Ebben az olvasás lesz a segítségére, és a felesége nagy könyvmoly volt, de sajnos keveset beszélgettek arról, hogy mit olvas, illetve van egy unokája, aki szintén nagyon szeret olvasni, és vele úgy találja meg a közös hangot, hogy ő is belekezd a kötetekbe, és tud aztán mit ajánlani az unokájának, illetve venni neki. Ezért elmegy a könyvtárba, ahova sokat járt a felesége is, és itt találkozik Alishával, aki pedig nyári munkát végez ebben a könyvtárban, és ő szintén nem olvas, és elég rosszul indul az ő kapcsolatuk, de aztán rátalál erre a könyvlistára, és arra gondol, hogy segíthet ez neki abban, hogy ajánljon a férfinak köteteket, illetve, hogy ő is kiszakadjon a mindennapokból, mert az ő háttértörténetében az a fő probléma, hogy az anyukája depressziós, és ezzel az ő és a bátyja életét is megkeseríti. Egyébként ez a rész teljesen visszaoszta nekem a Pennington testvéreknek a hangulatát, ahol szintén az anya az, aki depressziós, és ott iszákos is, és aki megnehezíti a két fiú életét, itt pedig a fiú és a lány életét, és ők vannak csak neki, és nem kér segítséget, és ezért folyamatosan vele kell otthon lenni, nem hagyhatják egyedül, szóval ez a rész ez nagyon hasonlított nekem erre. Annyit kiemelnék, hogy egy picit spoileres a könyv azokra a kötetekre nézve, amiket említ, de nem annyira. Például a kisasszonyokat tudom felhozni példának, hogy említsem, hogy abban azért elmondja, hogy mi lesz a nagy dráma kötet végén, viszont ezt tudhatjuk a Jó barátok sorozatból, meg máshonnan is, meg általában az ilyen klasszikusokat már így nagyjából tudjuk, hogy mi benne a nagy csavar, de hogyha egyáltalán nem ismerjük az említett köteteket, és szeretnénk még elolvasni mostanában, akkor előtte érdemes elolvasni, viszont amiket nem ismertem, annál nem zavart egyébként, hogy nem ismertem, mert így is
felkeltette az érdeklődésem, és ez inkább a legelején jellemző, hogy nagyon belemegy az olvasott történetekbe, aztán a közepétől egyre kevésbé, és végül az utolsó kötetekről már annyit nem is tudunk meg, mint amennyire számítottam. Egyébként a legutolsó kötet nem jelent meg magyarul, szóval azt csak angolul lehet elolvasni. Szerintem ez a kötet nagyon kedves könyv, egy igazi pozitív energiabomba, miközben pedig nagyon szomorú is, nyilván a gyász nagyon fontos a kötetben, de közben pedig a reményt azt mindig csepegteti az olvasónak, szóval abszolút nem úgy értékeltem, mint ami lehozott az életről, hanem úgy, mint ami feltöltött, és ami alátámasztotta azt, hogy igenis a könyveknek nem csak elidegenítő hatása van az emberektől, hogy egyedül lássunk, hanem pont, hogy kapcsolódni is tudunk az emberekhez, és én ezt a mindennapokban is érzem, nem csak veletek, hanem a munkatársaimmal, vagy bárkivel, aki idegen, és találkozok vele, az a könyvek által kapcsolódik hozzám, mert mindig kikérik a véleményem, vagy az ajánlásom, és ezáltal egy közös témát találunk. Nagyon tetszett az is, hogy itt a főszereplők nem a könyvmoly közeget erősítik, hanem a nem szoktam olvasni, és nem értem, hogy mi ebben a jó közeget, és látunk könyvmolyokat, ugye Mukesnek a feleségét, az unokáját, thriller srácot a könyvtárban, meg más könyvmolyokat is, akik megtalálják később ezt a listát, ezzel megszakítva az eredeti történetet. Megjelenik a csaló, imposztor érzés mind a két oldalról, mind a ketten azt érzik, hogy nem valók ide, nem valók az olvasáshoz, és hogy csak mímelik ezt, és ők nem igazi könyvmolyok, de közben pedig hamar ráéreznek erre, hogy nincs olyan, hogy igazi könyvmoly. Aki egy könyvet is elolvas, az abban a pillanatban, amíg olvas a könyvmoly, és ha még később is érdeklik könyvek, akkor pedig folyamatosan könyvmoly, szóval ez nem egy olyan dolog, amit ki kell érdemelni. Megjelenik a kötetben az is, hogy a kedvesség semmibe nem kerül, hogy meg tudjuk keseríteni egy ember életét, vagyis egy egész napját azzal, hogyha úgy szólunk hozzá, a metrón, akárhol, viszont hogyha kedvesen mosolygunk rá, vagy segítünk, készek vagyunk, vagy csak normális hangnemben válaszolunk neki, ha kérdez valamit, akkor azzal viszont fel tudunk dobni egy egész napot egy ember életében, és azért ez egy olyan hatalom, amiben nem mindig gondolunk bele, pedig én próbálom magamban ezt csúlykolni, mert sokszor én is elfelejtem. A nyílt helyen olvasás is felmerül, mint ugye új olvasóknál, hogy zavar-e az, hogy mások látják, hogy mit csinálsz, hogy el tudsz-e úgy merülni a kötetben, hogy mondjuk zaj van körülötted, vagy emberek vannak körülötted, vagy pedig ez inkább tényleg egy olyan tevékenység, amit csak otthon tudsz művelni egyedül, ahol senki nem néz. Plusz érdekesség az indiai vonal, ezzel kapcsolatban a kultúra, a szokások, a szavak, az ételek nagyon megjelennek Mukesh családjánál, és ez nekem nagyon tetszett, mert ez az, amiről szerintem még keveset olvasunk, de már most egyre inkább köztudatban van, legalábbis én biztos keveset hallok róla, de most már egyre többször. És hát a legnagyobb pozitívum a könyvnek, hogy megmutatja, hogy miért érdemes olvasni. Nagyon-nagyon jó idézetek vannak a kötetben, az olvasással kapcsolatban, és megmutatja, hogy ezt kiszakadás lehet a mindennapok problémáiból, de vonatkoztathatjuk a saját életünkre és az olvasottakat, és eltehetünk belőle valamit, kapcsolódhatunk vele más emberekhez, és még annyi-annyi pozitív dolog van a könyvekkel kapcsolatban, és azt tetszett még nagyon, hogy ez a kötet bemutatja, hogy ez nem csak a klasszikusokra igaz, mert vannak klasszikusok ezen a listán, de van olyan könyv is, ami teljesen egy szórakoztató irodalom, egy sci-fi, ami az én listámon is rajta lesz, plusz egynek, és nagyon-nagyon örültem, hogy ez a kötet bekerült, mert egyáltalán nem gondoltam, hogy helye van ebben a könyvben, pedig bizony helye van, és nagyon sok mindent lehet tanulni egy ilyen könyvből is, egy romantikus könyvből is, akármilyen könyvből, hiába szórakoztató irodalomról beszélünk, attól még vonatkoztathatjuk az életünkre, még segíthet valamiben, segíthet abban, hogy máshogy lássunk bizonyos dolgokat, amit úgy, hogy be vagyunk vonva a problémába, nem látunk úgy. És nagyon tetszett az is, hogy az írónő, aki itt látható, a végén leírta, hogy ez a lista nem az ő listája, hanem a szereplőjé, akinek kitalálta ezt a listát, és leírta, hogy egyébként neki mi lenne a saját listája. Valószínűleg ismeri és olvasta ezeket a regényeket, amiket beválasztott a listába, mert eléggé úgy beszélnek a szereplői róla, hogy olvasták nyilván, de neki saját listája van, amit a saját életére vonatkoztathat, és ez nagyon tetszett. És ezek alapján szeretnék hozni én is nektek egy listát, ami nem arról szól, hogy én ezektől a könyvektől határozom meg magam, de nyilván olyan is van köztük. Inkább arról szól, hogyha tényleg kellene írnom idegeneknek egy listát, akkor ezek lennének azok a fontos könyvek, amik szerintem sokat adhatnak az embereknek. És vannak olyan videóim, hogy 5 könyv, amit mindenkinek el kellene olvasnia,
Ebből már kettő is van, tehát már 10 ilyen könyv van, és azt hiszem ezekben a listákban is vannak plusz elemek, amiket nem mindenkinek, de azért sok mindenkinek ajánlok. Szóval több mint 10 könyv van ezen a két listán, ebben a két videóban, amit belinkelek nektek, és meg tudjátok nézni. És ebből is szemezgettem, mert valóban ezek a listák is úgy készülnek a fejemben, hogy mindenkinek tudnia kellene ezekről a könyvekről, és nem feltétlenül azt mondom, hogy mindenkinek tetszeni fog, csak azt mondom, hogy fontos dolgok vannak bennük, ami szerintem minden embernek a tudomására kell, hogy jusson. Úgyhogy nézzük, hogy mi az én listám. Nem lesz meglepő egyáltalán, aki sokat nézi a csatornát, már mindről hallott, nem is egyszer, úgyhogy nem fogok róluk részletesen beszélni, csak bemutatom őket. Jean Tellertől a Semmi, ami számomra az egyik olyan könyv volt, ami a legtöbbet adta, és ami megtanította arra, hogy egy könyvnek nem csak a szórakoztatás a lényege, hanem az is, hogy tanuljunk belőle. Ez nagyon fontos problémákat feszeget, arról, hogy az egész életnek nincs semmi értelme, és hogy amikor ilyen gondolatok járnak a fejünkben, akkor mi ezzel hogy tudunk megbirkózni. Nagyon érdemes elolvasni, és egy rövid velős kötet. A következő Markus Zuzak, a könyvtolvaj. Szintén azért tudom ajánlani, mert a II. Világháborúról szól, méghozzá német szemszögből, a zsidóöltözésről Németországban, egy kislány szemszögéből. Az olvasás is fontos szerepű ebben a könyvben, és ez sem erőltetett formában, mert Liesel éppen akkor tanul meg olvasni és megírni, és az olvasással próbál kiszakadni abból, ami folyik náluk, bombázások, háború. Ez szerintem nagyon-nagyon jó II. Világháborús kötet. Amit még ajánlok a listámon, az a Csernobilima. Természetesen Svetlana Alekszijevicset nem hagyhattam ki ebből a listából, és mindig a Csernobilimát szoktam elővenni, mert ez talán populárisabb, jobban érdekli az embereket a csernobili atomkatasztrófa, és hihetetlen hatású ez a könyv, de tőle bármit felraknék erre a listára, mert mindegyik kötete ugyanolyan fontos, semmiképpen nem hagynám ki, szerintem nagyon kellene tőle olvasni minél több embernek. Nem könnyű témájú könyvek ezek, az Egy tiszta nő Thomas Hardytól, ami az egyik legnagyobb kedvencem lett az utóbbi időben, ez női sorsról szól, és a nők kihasználásáról, a nők jogairól, tehát ez egy elég nőközpontú kötet, nagyon fontos problémák vannak benne, de nem akarom leszpoilerezni, hogy pontosan mik ezek. Szerintem ez egy könnyen olvasható kötet, amiben van nagyon sok élvezet is, van benne szerelem, van benne minden, ami kell egy jó könyvhöz, de emellett sokat tud tanítani is. A másik ilyen, ami szintén nőregény, a Bea Borzin, ami nem olyan régen olvastam, és sokáig gondolkodtam, hogy kedvenc legyen, de már nem gondolkodom rajta, mert egyértelmű. Ez a rasszizmusról szól főképpen, és a női sorsról, és a nők kihasználásáról, és minden ehhez kapcsolódó dologról hatalmas hatással volt rám. Nagyon-nagyon-nagyon ajánlom mindenkinek. Szerintem ez egy eléggé meghatározó olvasmány lehet egy ember életében, és főleg egy nő életében, nem érdemes kiadni. A következő egy kicsit könnyebb, a Büszkeség és Balítéle Jane Austentől. Ez az első, ami rajta volt a könyv listáján is, és abszolút nagyon örültem neki, mert bár sokan nagyon sok mindent várnak ettől a könyvtől, mert hogy mégiscsak egy olyan klasszikus, amit nagyon sokat emlegetünk, Jane Austentől ezt emlegetjük a legtöbbet, de nem biztos, hogy mindenkinek ez a legjobb Jane Austen regény. Számomra az volt, nagyon sok mindent tanított nekem ez a kötet, és egy olyan klasszikus volt, amit élvezett volt olvasni, mégis a szerelemről szól, egy romantikus történetről szól, és egy ilyen utálom-szeretem viszonyról, de ennél sokkal többet tud adni az olvasójának, úgyhogy ez nem maradhat ki. Még egy rasszizmusról szóló kötet, a Ne bántsátok a fekete rigót, ami szintén rajta volt a könyvlista listáján is, és nagyon örültem neki, mert ez a klasszikusokhoz való visszatérésem egyik első kötete volt, nagyon nagy hatással volt rám, nem gondoltam, hogy klasszikus lehet ennyire szórakoztató, könnyen olvasható, de mégis nagyon kemény. Itt ugye egy tárgyalást látunk, ahol szintén a rasszizmusról van szó, hogy egy színes bőrűt vádolnak meg, és az ő szava a fehérekkel szemben mennyit ér, de ez is gyerekszemszöges, és nekem a gyerekszemszögű történetek, ahogyan a felsorolásból is látszik, sokkal megindítóbbak, és valahogy mást adnak, el tudunk vonatkoztatni a felnőttektől és az ő gondolataiktól, és lecsupaszítva egyszerűen átadja a valóságot és az igazságot és a tanulságot egy ilyen kötet. Nagyon-nagyon-nagyon szerettem. Az utolsó pedig az Egy élet a bolygónkon David Attenborough-tól, amit szintén nem semmiért szoktam ajánlgatni, ez a mai modern embernek egy kötelező olvasmány, és hát sokat jelöltem is benne, mert ez nem egy regény, viszont rengeteget lehet belőle tanulni.
arról, hogy mi kellene, hogy most a legfontosabb legyen számunkra, azért, hogy tovább tudjunk élni, mi az, amit rosszul csinálunk, és hogyan fog bedőlni az egész föld bolygó miattunk. Nagyon-nagyon fontos ez a kötet, úgyhogy nagyon ajánlom. És akkor a plusz egy, mert ugye a kötet is így épül fel a könyvlista, hogy van egy plusz egy, ami nem kapcsolódik a listához, és ez abban a kötetben is az időutazó felesége. És ezért szerettem volna plusz egyként hozni én is, mert továbbra is azt gondolom, hogy ez a kötet nem nagyon ér el az emberekhez. Ez a kiadás Atenom kiadós, de nem sok kiadása van a kötetnek Magyarországon, és nem sok újrakiadása, nem tudom, hogy a sorozat miatt most lesz-e újrakiadása, de ez már akkor is, amikor olvastam, és ez már nagyon-nagyon régen volt, már akkor is egy nehezen beszerezhető könyv volt, amit nem sokan ismertek, mert a film nem lett egy nagy siker, pedig szerintem nagyon sokat lehet tanulni ebből a könyvből az igaz szerelemről, egy jó házasságról, és arról, hogy mit kell feladni a másikért, egy házasságban ahhoz, hogy hosszú távon működőképes legyen, hogy attól, hogy elvileg egymásnak vagyunk rendelve, attól még ez nem jelenti azt, hogy nem kell megdolgozni a kapcsolatunkért, és ez egy igazi felnőtt kapcsolatról szól, nagyon durva problémákkal, és persze az időutazás is egy probléma benne, természetesen, de emellett van benne egy olyan probléma is, ami szerintem minden, nem is tudom, ötödik házasságot érinthet, de lehet, hogy csak nagyon negatív vagyok ezzel kapcsolatban, de rengeteget olvasok mostanában erről a mai problémáról, ami a gyermekvállalás egyébként, de ezen belül nem akarom kifejteni, hogy micsoda, és nekem rengeteget adott ez a kötet, úgyhogy mindenképpen ajánlom. Ez lenne az én könyvlista ajánlóm. Nagyon-nagyon örülök, hogy elolvastam ezt a könyvet ebben a hónapban, és remélem, hogy sokatokhoz eljut, és sok mindenkinek bővíti a kívánság és várólistáját, mert remek könyvekről van benne szó, és arról a könyvről is fogok majd beszélni, amit emiatt a könyv miatt vettem meg, és hogyha elolvastam, akkor beszámolok róla nektek. Szerintem mindenképpen megéri elolvasni ezt is, a felsorolt könyveket is benne, illetve azokat is, amiket én ajánlok nektek. Remélem, hogy ez egy kicsit különlegesebb ajánló volt, és felkeltettem valamelyik könyv iránt az érdeklődéseteket. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!